15. szín A nézőhely átváltozik a harmadik szín pálmafás vidékévé. Ádám ismét, mint ifjú, még álomittasan kilép a gunyhóból, s álmélkodva körülnéz. Éva bent szunnyad, Lucifer a középen áll. Ragyogó nap. Ádám Rettentő képek, ó, hová levétek? Körültem minden úgy él, új mosolyg, mint elhagyám, míg szívem megtörött. Lucifer. Hiú ember! Hát azt kívánod é, hogy a természet rendje felbomoljon, új üstökös ragyogjon éjeden, remegjen a föld, egy férek, ha elvesz. Ádám. Álmodtam éj csak, vagy most álmodom, és általán többi éj, mint álom a lét egy percre mely a holt anyagra száll, hogy azzal együtt végképp szétbomoljon? Miért, miért te percnyi öntudat, hogy lássuk a nem lét borzalmait? Lucifer, siránkozol? Csupán a gyávaság fogadja el harc nélkül a csapást, mit elkerülni még hatalma van de a végzetnek örökös betűit nyugodtan nézi, és nem zúgolódik miattuk az erős, azt nézve csak, hogy álhatand, meg még alattuk is. Így végzet áll a történet felett, te eszköz vagy csak, melyet hajt előre. Ádám Nem, nem, hazudsz, az akarat szabad. Ki érdemeltem ezt nagyon magamnak, lemondtam érte a paradicsomról, sokat tanultam álomképeimből, kiábrándultam sokból, és most csupán tőlem függ, útam másképpen vezetni. Lucifer Ha a felejtés és örökremény nem volna a végzetnek frígyese, hogy míg amaz hegeszti a sebet, ez szőnyeget von a mélység fölé, s bíztatva mondja, száz merész belé beléhult, telész a boldog, aki átugorja. De látál, ugye, mint tudós, egyéb sok furcsaság közt oly bélférget is, mely vércsében s macskában bír csak élni, s kifejlődése első korszakát mégiscsak az egérben töltheti. Sem egy, sem más egér nincs kitűzve érezni macska vércsekörmöket, s mely óvatos ki is kerülheti, mint agmulván kiházias körében. De rendítetlen törvény örködik, hogy annyi jusson mégis ellenének, Amennyi kell, hogy ezredek után még a puhány is éljen a világon. Az ember sincs egyénileg lekötve, de az egész nem hordja láncait. A lelkesülés, mint ár, elragad. Majd tárgyért, holnap másért megint. A mágiának meg lesznek martaléki, s meg lesznek, akik gúnyolódni fognak, s kilajstromozza majd a számokat, következetes voltán bámuland, a sorsunk, mely házasságot, halált, bűnt és erényt arányosan vezet, hitet, őrülést és öngyilkolást. Ádám, megállj! Mi eszme villant meg fejemben, dacolhatok még Isten véled is. Bár százszor mondja a sors, eddig éj, kikacagom, s ha tetszik, hát nem élek. Nem egy magam vagyok még a világon. Előttem e szírt és alatta mély. Egy ugrás, mint utolsó felvonás. S azt mondom, vége a komédiának. Ádám a szírt felé halad, Éva kilép az ajtón. Lucifer. Ah, oh, vége, vége, mi badar beszéd, hiszen minden perc nem végs, kezdet is. Ezért láttál-e néhány ezred évet? Éva. Ádám, miért lopóztál tőlem úgy el, utolsó csókod oly hideg vala, s gond vagy harag van most is arcodon? Úgy félek tőled. Ádám, tovább haladva. Miért is jársz utánam? Mit leskelődő lépteim után? A férfiúnak-e világurának más dolga is van, mint hiú enyelgés. Nő azt nem érti, s nyűgül van csupán. Ellágyulva. Miért nem szunnyadtál még csak egy kicsint? Nehezebb lesz most már az áldozat, mit a jövőnek hozni tartozom. Éva, ha meghallgatsz, még könnyebb lesz talán, mert ami eddig kétséges vala, most biztosítva áll már, a jövő, Ádám. Hogyan? Éva, tudom, fel fog mosolyogni arcod, ha megsúgom, de jöjj hát közelebb. Anyának érzem, ó, Ádám, magam. Ádám, térdre esve. Uram, legyőztél, Ím, porban vagyok nélküled, ellenet hiába vívok. Emelj vagy sújts, kitárom keblemet. Lucifer, féreg, felettedé nagyságodat, melyet nekem köszönhetsz. Ádám, hagyd el azt, hiú volt, ez nyugalom. Lucifer, s dőre asszony, mondd, mit kérkedel, Fiad Édenben is bűnnel fogamzott, az hoz földedre minden bűnt s nyomort. Éva, ha úgy akarja, Isten majd fogamzik más a nyomorban, aki eltörüli, testvériséget hozván a világra. Lucifer, fellázadsz éj rabszolga ellenem, fel a porból állat. Ádám felérúg, az ég megnyílik, az úr dicsőülten angyaloktól környezve megjelen az Úr. A porba szellem, előttem nincsen nagyság. Lucifer görnyedezve. Átok, átok! Az Úr. Emelkedjél, Ádám, ne légy levert, midőn látott, kegyembe veszlek újra. Lucifer férre. Mint látom, itt családi jelenet fejlődik, szép talán az érzelemnek, de értelmemnek végtelen unalmas. Legjobb elsompolyognom. Indul. Az úr. Lucifer, szavam van hozzád is, maradj tehát. Te meg, fiam, beszéld el, hogy mi bánt úgy. Ádám. Uram, rettentő látások gyötörtek, és nem tudom, mi bennök a való. Ó, mond, ó, mond, minősors vár reám, e szűk határú léte mindenem, melynek küzdése közt lelkem szűrődik, mint bor, hogy végre, amidőn kitisztult a földre önst, és így a poront. Vagy a nemes szeszt jobbra rendeléd? Megyé előbre majdan fajzatom, nemes bedvén, hogy trónodhoz közelgjen, vagy mint malomnak barma holtra fárad, s a körből melyben jár, nem bír kitörni. Van éj utalma a nemes kebelnek, melyet kigúnyol vérhullásaért a kislelkű tömeg. Világosist fel, s hálásan hordok bármi végzetet. Csak nyerhetek cserémben, mert ezen bizonytalansága pokol. Az úr. Ne kérd tovább a titkot, mit jótékonyan takart el Istenkész vágyó szemettől. Ha látnád a földön múlékonyan pihen csak lelked, stúl túl örök idő vár. Erény nem volna itt szenvedni többé, ha látnád a por lelkedet felissza. Mi sarkantyúzna nagy eszmék miatt, hogy a múló perc élvéről lemondj. Még most jövőt ködön csillogva ád, ha percnyi létet súlyától legörnyedsz, emel majd a végetlen érzete, s ha ennek elragadna büszkesége, fog korlátozni az arasznyi lét, és biztosítva áll nagyság erény. Lucifer kacagva. Valóban, melyre lépsz, dicső a pálya, nagyság, s erény leszen tehát vezéred. E két szó, mely csak úgy bír testesülni, ha babona, előítélet és tudatlanság állant mellette őrt. Miért is kezdtem emberrel nagyot, kisárból, napsugárból összegyúrva tudásra, törpe és vakságra nagy? Ádám, ne gúnyolódj, ó Lucifer, csak ne gúnyolódj! Láttam tudásod tisztalkotását, nagyon hideg volt ottan ekebelnek. De ó, uram, ki fog feltartani, hogy megmaradjak a helyes úton? Elvontad tőlem a vezérkezet, hogy a tudás gyümölcsét ízlelém. Az úr. Karod erős, szíved emelkedett. Végetlen a tér, mely munkára hív, s ha jól ügyelsz egy szózat zeng felét szűnetlenül, mely visszaincs, emel, csak azt kövesd s ha Teddús életet zajában elnémul az égi szó, egy gyöngenő, tisztább lelkülete az érdekek mocskától távolabb meghallja azt, és szíverén keresztül költészetté fog és dallá szűrődni. E két eszközzel álland oldalodnál, balsors s szerencse közt mind egyaránt vigasztaló, mosolygó géniusz. Te, Lucifer meg, egy gyűrű te is mindenségemben. Működjél tovább. Hideg tudásod, dőre tagadásod lesz az élesztő, mely forrásba hoz, s eltántorítja bár az, mit se tesz, egy percre az embert majd visszatér. De bűnhödésed végtelen leend, szünetlen látva, hogy mi rontni vágyol, szép és nemesnek új csírája lesz. Angyalokkara Szabadon bűn és erény közt választhatni, mi nagy eszme, s tudni mégis, hogy felettünk pajzsul áll Isten kegyelme. Tégy bátran hát és ne bánt, ha a tömeg hálátlan is lesz, mert ne azt tekintse célul, önbecsét csak ki nagyot tesz, szégyen elvetenni másképp, és eszégyen öntudatja, a hitványat földre szegzi, a dicsőet felragadja. Ám de útad felségében ne vakítson el a képzet, hogy amit tész, azt az Isten dicsőségére te végzed, és ő éppen rátszorulna, mint végzése eszközére. Sőt, te nyertél tőle díszt, ha engedi, hogy tégy helyette. Éva. Ah, értem a dalt, hála Istenemnek. Ádám. Gyanítom én is, és fogom követni. Csak az a vég, csak azt tudnám feledni. Az Úr, mondottam ember, küzdj, és bízva bízzál.